Túlsúlyáról! Egy lába ért, Luca. Anna, nyugi, most egy mindenki. Északon állj meg. Tovább, körbe. Ügyes. Tudjad kivédeni? Nem állsz előre. Ne menjél lábra! Mélyen, Luca. Húzzad! Jó! Tovább. Tovább, föl. Emeld fölfele, Luca. Körbe, Luca, fogd a lábat. Fogd a lábat, Luca. Forogj utána. Ez az. Tovább, ügyes. Vidd le. Meg tudod csinálni, meg tudod csinálni! Hajolj előre egy kicsit, elkapja a lábat! Húzzad! A kezdésre van, egyre legyél! Elő van a láb, bokája, Luca. Fújj ki oldalra! Le! Tovább! Emeld a lábat, Luca! Fújj ki a lába között! Emeld a fejed! Menj körbe a felékkel! Fogjad! Luca, fogd a lábat! Fogd a lábat! Tovább! Luca! Fél perc mélyen! Mélyen, Lucus! Zóna! Ne ugrálj a nyakába! Állj meg a lábadon, Luca! Mondd ki! Fordulj be, húzzd be! Húzzad! Legre! Idő! Húzzad a fejét, húzzad! Tényleg, ugornak is, még egyszer tovább meg! Önök másodpercet! Indítsd be! Mindjárt oda mehetsz ebbe, az még csak Hátra! Ez az! Hátra! Ne menj el! Hajolj előre, mert lábra fog jönni, figyelj! Tart ki ott a szélen! Tart ki! Le és tovább! Jóban szőnyegen van Hölcsöki Kamilla, valódi pedig a nagyszínás. Lucus! Matyin, Vivian, SMTK, Horváth Vanessa, Dorog. Matyin, Horváth készül van. Ott van tovább! Ügyes! Tovább! Nyúlj az erekáért! Ez az! Megvan az egy pont, vidd le! Igen! Ott az orsó, fogd össze, Luca! Ott van az orsó, kereszt orsó! Hűzd föl! Luca, meg lesz a láb, továbbra is mélyen birkózni. Boris, körbe, Luca! Körbe a fenekeddel, körbe még egy picikét! Még egy, föl, tovább! Húzd be a lábát, Luca! Húzd be! Föl, emeld föl a lábát! Fogjad és föl! Tovább, még egy picit, told meg!
Győzött a Luca.